együtt lenni a gyerekekkel, az, hogy mindig visszajöttek ugyanazok a gyerekek, és csináltunk sok hasonló dolgot, tehát voltak olyan programok, amit minden héten csináltunk, és akkor a röpizés már tökre begyakorolódott például, és tudtuk, hogy ki kivel akar lenni, ki kivel nem, kinek mi az ügyessége, erőssége, és persze egy csomó új dolog is történt. A táncházakat szerettem. Mindenképpen szeretnénk még a jövőben is jönni le hozzájuk Pilisre, nem csak nyáron, télen is, és szerintem ők is számítanak amúgy erre. Rita, Zsófi, meg Kata. Kutyás előadás, vagy micsoda ilyen játék, aztán volt mindenféle festegetés, volt kristálygömböt csináltunk, nagyon sokféle játékot játszottunk, volt olyan is, amikor filmet vetítettünk nekik, és akkor bent a sufniban moziztunk, és akkor estére szintén hazamentek. Ez volt a szombati nap, és vasárnap is ugyanígy vártuk vissza a gyerekeket, úgyhogy ez egy egész hétvége volt. Petra, Kata, akkor Viki, Máté, akkor még Zsóka, Peti. Én úgy értem, hogy a gyerekekkel is nagyon érződik az, hogy volt ez a nyár, mert sokkal kiegyensúlyozottabbak, mint egyébként szoktak. Roppant jó lehetőség volt, hogy az, aki kicsit félénkebbet is el tudott ide jönni, és részt tudott benne venni. És szerintem teljesen felpesdült ettől az alapítvány élete, mert sokkal többen vagyunk, sokkal többféléek vagyunk, és ez a gyerekeknek is jó, meg nekünk, mint közösségnek is nagyon-nagyon jó. Kántás Kata, akkor a Ráhel. A báb előadás, amikor saját magunk készítettük a bábokat, és aztán utána egy csodálatos, általunk írt darabot elő is adtunk velük, az volt a legjobb. Nem is tudom, teljesen magától értetődő volt, hogy jövök újra. Bela! Anna Mari! Petra! Na! Videózok. Mindjárt Krisztó beütél! Volt egyszer egy hatalmas palota. Gyertek fel! Ebben a palotában élt a 3 király kisasszony, és a csillagfejű juhász, aki a juhokat terelgette. Itt van Swahiliul, és itt pedig, hogy mit jelent magyarul. Hello! Hello! Áldott étkezem, bűneimmel észrekeztem. Hol vannak a hormontermelésnek a központjai? A lábunk között. Ja? Tetszettek a kutyák, minden tükköket csináltak. Ilyen kartonpapírra ilyen homokot szórtunk, és tudod, ilyen mintát kellett kicsinálni. A buborékfújás. A táncház. A sütés. A táncház. Meg a furcsa angolóra. Foci bajnokság. A korbalozás. Ami jókat játszunk, hülyülünk, szórakozunk. Buborékoztunk egész nap. Jó légy! Légy jó! Boy! Nem, mert ez messze van a finomtól, de... Papír. Na, berakjuk, 67%-osan bedolgozok. Nehéz lesz nekem. Hát, Cucu! Jobb kéz akkor. Végigírtam az egészet. Cuci-mocikát, hogy nyerted magad? Nem.
Néha jobban tudjuk, ami ilyes volt, az jó. Akkor ilyen picikabásokkal lehet próbálkozni, ne ugorjon a magasra.